Minden igazság nevetség tárgya először. Mindenki hevesen ellenzi. És végül elfogadottá válik, mint magától értetődő dolog. A találmányok mindig a határokat feszegetik. Mindent, amit fel lehet találni, már feltalálták. Flying is perhaps the most dramatic of recent scientific attainments. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Eljött az ideje a következő áttörésnek. Hányszor hangzott már el a történelem során, hogy ezt nem lehet megcsinálni? Csak hogy mindig jön valaki, aki az elképzelést végigviszi és meg is valósítja. Ezek a hatalmas áttörések hozzák el a változást a gondolkodásunkba és a tetteinkbe, a következő generáció számára, és még azon túl is. Változást a kommunikációba, változást a szállításba, a technológiába, változást az emberiségbe. Most lehetőség nyílik megismerni egy tudományos áttörést, ami hatással lesz szinte minden területen az egészségügyi tudományban, és a személyes jólét területén is. Egy áttörést, ami változást hoz, és vezetője lesz minden eddigi nagyobb felfedezésnek, amilyet a világ még nem látott. Az áttörés az összia. A kulcs, hogy fiatalabban és hosszabban éljünk. A sejt az alapvető funkcionális egysége minden élő szervezetnek, és alapépítő eleme az életnek. Nem meglepő tehát, hogy a jó egészség a sejtek szintjén kezdődik. Az egészséges szívhez egészséges szívsejtek, egészséges tüdőhöz egészséges tüdősejtek, egészséges izomhoz, nos, a képek beszélnek. Sejtek szintjén élünk, és ott is halunk meg. A probléma az, hogy sejtkárosodás minden nap történik az egyszerű napozástól, testmozgástól, rossz táplálkozástól, stressztől és egyéb egészségügyi kihívásoktól. Szerencsére a sejtek csodálatos gépek, így a saját eszközeiket felhasználva javítják ki a bekövetkezett károkat. A tény az, hogy a szervezetnek van egy úgynevezett öngyógyító képessége. Más szóval javítja és cseréli a sejteket. A sejtek legalapvetőbb gyógyító eszközei az úgynevezett redoxjelző molekulák. A redoxjelző molekulák nélkülözhetetlenek a sejtek és a test egészsége érdekében. Kulcs szerepet játszanak a sejtek alapvető funkcióinak védelmében, felderítésében, javításában és cseréjében. Mennyire fontosak a redoxjelző molekulák? Ha a te 75 trillió sejted most azonnal abba hagyná ezeknek a molekuláknak a termelését, akkor a prezentáció végén már nem élnél. Ezen jelző molekulák nélkül az élet véget ér. Amíg fiatalok vagyunk, a testünk rengeteg ilyen csodálatos molekulát termel. Ezért van az, hogy a gyermekek aktívak tudnak lenni egész nap, és másnap mégsem fáj semmiük. De az idő múlásával lassan öregszünk, és a testünk egyre kevesebb és kevesebb ilyen redoxjelző molekulát gyárt. A kor, valamint más tényezők, mint a környezeti feltételek, az étel, amit megeszünk, és a stressz. Ezek okozzák, hogy a sejtjeink egyre korlátozottabb mennyiségben termelik el létfontosságú molekulákat. A tudósok felfedezték az egészség, az öregedés és a redoxjelző molekulák közötti kapcsolatot. E molekulák állandó és kiegyensúlyozott ellátása nélkül mi öregszünk, egyre gyengébbek leszünk, és egyre többet kell majd szembenéznünk egészségügyi kihívásokkal. Még ha teljesen egészséges is vagy, folyamatosan veszítesz abból a képességből, aminek ezeket a molekulákat köszönheted. Ez a kulcs az egészséghez és a gyógyuláshoz. Minden nap egyre kevesebb redoxjelző molekulával ébredünk fel, és egyre nagyobb kockázatot vállalunk. Tehát egyrészről tudjuk, hogy ezek a csodálatos molekulák képesek megtartani testünk egészségét, másrészről pedig azt tudjuk, hogy a szervezet napról napra kevesebbet állít elő belőlük. Nincs lehetőség arra, hogy természetes módon növeljük a redoxjelző molekulák termelését a sejteken belül, tehát zsákutcában vagyunk. Arra vagyunk ítélve, hogy megbirkózzunk az öregedéssel és a korral járó egészségügyi kihívásokkal, a régi módszerekre támaszkodva. Egy pirulát erre, egy kis gyümölcslét arra, de ezek soha nem érnek el sejtszintű gyógyulást és regenerálódást. De képzeld el, ha felfedezhetnénk a módját annak, hogyan lehet pótolni a redoxjelző molekulák csökkenő kínálatát. Mit jelentene ez a világnak? Milyen hatással lenne ez milliók egészségére? Hozna ez változást a tudományba, változást az egészségbe, változást az emberiségnek? Ha képesek lennénk kiegészíteni és pótolni ezeket a molekulákat, az soha nem látott tudományos áttörés lenne.
A tudomány ismerte a redoxjelző molekulákat, de az emberi sejten kívüli előállítást stabil és kiegyensúlyozott formában teljességgel lehetetlennek tartotta. Persze a lehetetlen csak még több erőfeszítést, odaadást és rendkívüli odafigyelést eredményezett. A tudomány két világának összekapcsolódásával létrejött a redox áttörés. Az elmúlt évtizedben a tudósok tanulmányozták a redoxjelzőket az emberi szervezetben. De évekkel korábban egy másik technikus csoport már létrehozott valami igazán figyelemre méltót. Rájöttek, hogyan alakíthatják át az egyszerű sós víz molekuláris struktúráját. Úgy tűnt, hogy az új megoldás óriási egészségügyi előnyökkel jár, de a technikusok nem tudták, hogy miért. És volt még egy eredmény. Az átrendezett molekulák csak átmenetiek voltak, és pár perc múlva visszaváltoztak sós vízzé. Ezek után jött az áttörés, amikor ez a két tudomány, a redox kutatás és a molekuláris szerkezet átalakítás tudománya találkozott. A kutatócsoport rengeteget dolgozott dr. Gary L. Samuelson orvos atomfizikus vezetésével. Ez a csapat felismerte, hogy amit a technikusok létrehoztak, azok a redoxjelző molekulák. Ezt korábban mindenki lehetetlennek tartotta. 2 évtizedes kutatás és több millió dollár befektetése után dr. Samuelson csapata fáradhatatlanul dolgozott, és végül elérte az igazán nagy áttörést. Sőt, sok tudományos és orvosi közösség egységesen hívják ezt az évszázad legnagyobb tudományos áttörésének. Ez a szabadalmaztatott úttörő eljárás 3 fázisból áll. Először is gyógyszerészeti minőségű sót kombinálnak ultratisztaságú vízzel, ezáltal létrehozva egy tiszta sóoldatot. Ezután a molekulakötések felbomlanak és szabadon lebegő atomokat hagynak. És végezetül ezek az atomok újraegyesülnek és teljesen új molekulákat alkotnak. Stabil, hosszú élettartamú redoxjelző molekulákat. Ugyanilyen molekulák találhatók a sejten belül, az emberi szervezetben. Ma ezeket a stabilizált redoxjelző molekulákat SCIA-nak hívjuk. SCIA az egyetlen olyan termék a világon, amely tartalmazza ezeket a kiegyensúlyozott, stabilizált redoxjelző molekulákat. Semmi más, se ital, se turmix, se tabletta, se étrendkiegészítő nem tartalmazhatja. SCIA a világ első és egyetlen redoxjelző készítménye. Az eredménye ennek az úttörő terméknek már meghaladta a legoptimistább elvárásokat is. Egészségügyi szakemberek a tanúi azoknak a példátlan eredményeknek, amiket pácienseiken értek el ezzel az új készítménnyel. Egyre több tudós tanul a redoxjelzőkről, folyóiratok, számtalan tankönyv és több mint 100 tudományos cikk jelenik meg róla havonta. Még a világ legjobb atlétáira is hatással volt. A profi sportolók felfedezték, hogy nagyobb állóképességgel és gyors regenerálódással rendelkeznek köszönhetően az SCIA redoxjelző molekuláknak. És természetesen több 10 000 hétköznapi ember találta meg az új reményt, mert felfedezték, hogy mit tesznek az SCIA elképesztő molekulái a sejtek és testünk egészsége érdekében. A kihívásoknak, amivel az emberek éveken keresztül küzdöttek, vége. Semmi sem hasonlítható ahhoz az érzéshez, amikor teljesen egészséges vagy. Olyankor a sejtek úgy működnek, mint fiatalon és életerősen. Évekig nem aludtam jól. Aztán elkezdtem egyre mélyebben aludni éjszaka. Egyik éjjel mondtam a férjemnek, úgy alszom, mintha 4 éves lennék. Az alvás áldás nekem. A munka kikészített. Nem tudtam elég messze, elég gyorsan és elég kitartóan gyalogolni. De egyszer csak megszűntek ezek a problémáim, és még többet akartam dolgozni. Úgy gondolom, az SCIA-t mindenkinek ki kéne próbálnia. Mert egészségesen tart. Én például nagyon élvezem. Szeretem a jó egészséget, mivel meg akarom élni a 100 évet. Az édesanyám nagyon egészséges, és rendkívül jó adottságokkal rendelkezik. Az édesapám viszont egész életében egészségügyi gondokkal küzdött, és nagyon fiatalon halt meg. Nem tudom, melyikük adottságait örököltem, de nem fogom megkockáztatni, hogy ne figyeljek oda az egészségemre. Szerintem az emberek tévesen gondolják azt, hogy az egészségük az orvosaik felelőssége vagy a kormány felelőssége. Az igazság az, hogy a mi felelősségünk. Magunkra kell odafigyelnünk. Nem tudok jobb módot arra, hogy egészségünket visszaállítsuk egy 4 éves gyermek szintjére, mint az SCIA.
Az ember a történelem során már többször kijelentette, hogy valami lehetetlen. De szerencsére a tudomány bebizonyította az ellenkezőjét. Az SZIA a lehetetlent lehetővé tette. A világ első és egyetlen készítménye, ami valóban pótolja a szervezet redoxjelző molekula ellátását. SZIA egy egetrengető változás az egészségügyi tudományban, és hamarosan milliók fogják használni, ezzel befolyásolva az emberiséget az egész világon. Használd fel ezeket a molekulákat, dolgozzanak neked! Fedezd fel, amit a tudósok, egészségügyi szakemberek, sportolók és még sokan mások már tudnak. SZIA jelenti a legnagyobb egészségügyi tudományos áttörést a mi életünkben. A kulcs, hogy hosszabban és fiatalabban éljünk.